fekete fotókartonra rajzoljatok egy várost. Nagyon egyszerű kis vonalakkal. Nézzétek csak, mi lesz itt. Majd a megrajzolt formákat vágjátok ki. Ezután az ablakocskákba, a kivágott ablakocskákba tegyetek ilyen áttetsző fóliát, transzparens fóliát, és utána ezt tegyétek be egy nagy befőttes üvegbe, és világítsátok meg belülről fényfüzérrel. Alakul a házak ablakainak a kivágása, és menet közben még jönnek az ötletek is. Most például egy olyan, hogy lehúzott redőnyök résein átjövő fényt próbálok imitálni. Tehát nem minden ablakot fogok teljesen kivágni, hanem láthatjátok, hogy lesznek olyanok, ahol csak ilyen résnyi csíkokat. Úgyhogy ilyenekkel próbálom majd egyre izgalmasabbá tenni a végeredményt. Már alig várom, hogy elkészüljek. Javában zajlik a munka legizgalmasabb része, az ablakok beragaszgatása. Itt még a különféle színes transzparens papírokat látjátok, ezek kerülnek a kis ablakokba, és valami ilyesmire számíthatunk, ha elkészül. Amikor néhány szint egymásra ragasztunk, nagyon érdekes hatásokat érhetünk el azzal is. A színkeverés szabályai itt is működnek, a sárgából és a kékből zöld lesz, a pirosasból és a kékből lila, és így még mozgalmasabbá és részletgazdagabbá tehetjük ezt a kis mutatványt. Ilyen a hangulata a városkának, hogyha esti fényben az ablakban van. Ha ráközelítünk, észreveszik az aranyos kis részleteket. Úgyhogy ez is egy nagyon klassz felhasználási mód, nagyon jó hangulatú. De holnap ugyanezt kipróbálom, beleteszem egy befőttes üvegbe, amiben fényfüzért teszek még, és úgy is meglátjuk, hogy milyen dísz lesz belőle. Ígértem, hogy megmutatom a befőttes üvegbe helyezett ablakkép kombinációt is. Itt azt is láthatjátok, hogy tovább játszottam vele, és még hósprét is használtam az üvegen. És akkor egy kicsit megforgatva láthatjuk a kis finom részleteket. Nézzétek, még egy fenyőfa is került vele, ami világít, ott kirugaszgattam a fenyőt. Úgyhogy ilyen hangulatok kerekedtek. És akkor nézzük.